Itt vagyunk Hancsóba, majd kicsit körül fogunk nézni, és először is elmegyünk enni valamit. Aztán tervezünk elmenni még a Westlakehez is. Aztán, hogy mi lesz belőle, majd még kiderül. Az időtől is függ azért. Körbenézzük akkor. Látjátok, hogy elég szürke minden, sajnos ilyen amióta megjöttem, ebbe a 3 napba végig esett kb. Úgyhogy ja, majd kiderül. Levike is itt van velem. Na most ideértünk egy plázába. Itt láthattok egyébként egy Ralph Lauren copy boltot. Paulo Pedro a neve. Hol? És élnek? Ja, ilyet amúgy ettem tavaly, tesó. $18 fél kiló. Vagy az, hogy 700 darabja? Aranyosak amúgy. Na mindus. Ja. Mindvégig ilyen halak vannak. Már nézzük már körbe, hogy milyenek ezek. Az igen. Megmered fogni, cigán? Megmerem, tesó. Kajak? Ez csak nem harap, nem? Ja. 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 Nem merem. Hogy fogta meg a csávó, tesó? Csak nem harap meg, nem? Nem tudom. Nagyon para. Kapod meg, felveszlek. Arra. Joystickkal tudod irányítani a kamerát. Várjál. Ahogy... Lehet hozzáérek az egyikhez, és a másik fog megcsípni, tesó. Ja. Melyik az eleje, cigán? Az a kérdés. Ez nagyon para, tesó. Emeld fel a nagy rákot. Én múltkor felemeltem azt Kajak. is. Ja. Ezt már nem merem. Ezzel kanállal megfogom, tesó. Jó. Itt a crab. Ez legyen az index kép. És jó. Jól lát? Várjál. Hogy kell várjál? Hogy Joystickkal tudod irányítani. de egy zoomol csak rád. Ja, akkor nyomjál rá a zoomra. És most. Aha, most jó. És jó. A nagy rákkal kéne amúgy, esküszöm. Milyen nagy Ezzel így fognád az Amúgy kajak. Ja, én múltkor úgy fogtam, és ez nem tudom megharapni, tudod, mert a lábát fogod csak. Kajak? Aha. Tudod, kiemeled a lábát, de amúgy nehéz, van súlya. Igen. Aha. De ez szúr, cigán. Nem szúr. De ez szúr, tesó. Úgyhogy nem. Én már ettem ilyet, és ez szúr. És az nem szúr. Ez megvág, cigán. Megvág. Úgyhogy nem. Mondom. De akkor, hogyha mondjuk valaki... Ja, nem szabad benyúlni, látod? Ja, aha. Don't touch. Átadom tesom akkor. Jó. Akkor mindegy. Akkor most nem fogjuk meg. De én emlékszem, hogy ettem ilyet még annó, és azért volt nehéz enni, mert tudod, hozzányúltam, és még szúrt. Ez tesó, ez meg ki tudja lyukasztani az akváriumot, tesó.
Azt hiszem ez az, nézd meg. Ezt kirobbantják. Ja. Szerintem ez az, igen, mert nem is tudom, hogy hívják ezt. Ez valami sutyerák. Vigyázni őket. Az komoly. Ezek amúgy nem geciskednek. Megfogjam? Aha. Meg lehet fogni? Ő is megfogja. Jaj. Jaj, cigán? Ja. Nem merem amúgy, és hogy úszik amúgy. De csak nem harap meg, nem? Szerintem nem. Én nem értek hozzá. Nagyon parásos. Nagyon félelmetes, és olyan mozog. Csigát megkapom. Kagyló? Ja. Ja. Punci alakú kagyló, gyerekek. Kék kagylótes. Na anyád. Na ez kemény. Ez durva. Ebbe bele is zoomolok. De ez mi, ezt meg lehet enni amúgy? Biztos meg lehet. Meg ne harapjon, tesó. Ez is kék amúgy. De milyen szép amúgy, Nagyon. gyerekek. Ezek is ilyen zöldek, mindenféle. De amúgy komoly pinájuk van amúgy, nem azért mondtam. Ennek meg már fasz. Tudod mi? Ez az afrikai csiga vagy mi? Tudod, leszoktak halni. Az... Nem szólok, ezek már 300 ilyen. Tényleg gyerekek, itt az ára egyébként, hogy mi mennyibe kerül, mutatom is. Egy yuan az nagyjából 50 forintnak felel meg. Úgyhogy ja, hát ez viszonylag drága szerintem. Ez olyan 12 000. Ez nagyon le van lakadva, tesó. Aha. Na jó, a halakról ennyit. Tengergyümölcseiről. Na közben itt bejöttünk egy levesezőbe, ahol múltkor is ettünk. Nem találtunk itt semmilyen főlevest a közelbe. Úgyhogy most megmutatom, hogy működnek itt az éttermek nagyjából. Alipay-ben van egy applikáció. Hoppá. Egy ilyen app. Ezzel be kell szkennelni itt az asztalon a QR kódot. És akkor itt majd ki is adja nekünk itt a menüt. Aztán láthatjátok az árakat. Ilyen végigmutatom így a menüt nagyjából. Levesek vannak. Vannak főételek is, rizs, hús, tészták, tojás. Ez miért 41, tesó? És ki kell venni azt a számlára. Berakod a kosárba. Aha. És kiveszed belőle azt a 9 eurós cuccot. Ezt? Aha. És így 36, aha. Aha. Jó, akkor fizetünk. Jó. Itt a Pocket Money-t láthatjátok, egyébként ez hetente 400 yuan, ami nagyjából 20 000 forintnak felel meg. De akkor rendeljük be. Jó. Kicsit ilyen ízészaga van, nem?
Ilyen istáló szaga van, nem? Savanykás. Aha. Ja, az őző benne. Igen, az a növény? Sárga, ahogy sajnos van, erős a vízon. Tényleg lócitrom szaga van, gyerekek. Gatya. De amúgy kurva finom. Na most melyik is kell nekünk? 5-ös. Hány megállót megyünk? 9. Na most közben mi már úton vagyunk egy ilyen traditional village-be, és hát megnézzük, hogy milyen lesz. Szia! Ez még kicsi. De szép vagy. Megnézzük ezt, mi van itt? Aztán hiszünk illatunk. Ja, én iszok egy kávét, nem tudom. Jó. Én majd szerintem nem kávét iszok, hanem valami ízét. Bubble tea, tudod, vagy ilyesmi. Ja, itt ilyen csecsebecsék vannak, mi? Ilyen szerencsehozó izék. Mondjuk van itt esernyő, minden. Komoly izék, tesó. Ez nagyon durva, hát. Igen. Ezek bőrsökövek? Aha. Ezek azok. Aha. Csak kamu. Műanyag. Igen. Itt egy Meki. Azért ez durva. Nagyon drágák ezek. De van kóstolnak, kóstoljuk. De ez milyen hús? Hús, nem szárított. Szárított hús? Aha. Egy ilyen kokpiszkálat, tesó. Várjál. És ennek kutyakaja íze van. Olyan. Olyan kemény, fogal majdnem figyelj. Látod?
Itt is kóstoló. Aha. Itt is vannak kóstolók, gyerekek. Júj. Hú, de füst van itt, hallod? Milyen íze van? Soha nem éreztem még ilyen ízt. Nagyon. Nem, tesó, ez szag. Jó van, akkor nagyon meg. Innen menjünk, tesó, mert nagyon büdös. Nem kapok levegőt, cigány, menjünk, ne! Ja. Gyerekek, ennek olyan szaga van, amikor főzik, hogy hihetetlen kaják, mint... Nem is tudom, mint a... Nem tudom. Kurva büdös. De ez mi a faszom ez? Te éreztél még ilyen üsztél tőle? Na. Nem tudom miért. Na, el is ejtettem. Mindegy. Ez amúgy valami mag. Valaminek a magja az fix. Ezek a kínai szobrok nagyon jól tükrözik a kínai kultúrát, meg azt a munkamorált, ami itt van. Most pedig ide fogunk bemenni. Nem tudom mi ez a hely, de Levike megmutatja. Ja, hogy ez egy bolt? Ja. Legyen egyszerre összes sütő. Aha. Nem mered, tesó. Már egy helyre rakom őket. Jó. Kicsit. Megfogod ezt? Hogy álljak ide. Aha. Azt hittem nagyobbat fog szólni amúgy. Itt látható egy szobor. Ezt mondd el, Levi, hogy ez minek is a szobra? Elvileg a megtermékenyítésnek a szobra. Azért vannak rajta kisgyerekek. Amik nem is tudom, mit ábrázolnak. Na hát úgy tűnik, hogy nagyjából itt el is értünk a végére. Már nem igazán van olyan nagy látnivaló. Úgyhogy gyerekek, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem, hogy tetszett ez a videó. Legyetek jók, és majd még találkozunk. Sziasztok!